Sziasztok! Szamolányi Bence vagyok, ez pedig a Malternatív. A mostani epizódban a 2025-ös Budaörs Fesztiválra látogattunk el. Ahogy látható, az első napon a Budapest Bár az általunk várnál nagyobb közönséget vonzott be, amit ráadásul betereltek az időjárás miatt eltérbe. Megpróbálunk bejutni a kicsit sem egyszerűnek tűnő tömegen át. Nézzük meg, eddig jutunk. Nem zavartatta magát a fiatalember. Egyelőre sokkal simább az utunk. A színpad még elég messze van tőlünk, de meg kell lepakolni a cuccainkat és még közelebb jutni. Mi célhoz volt? Konkrétan valamelyik koncert vagy egyéb program érdekelt, vagy a barátok hívtak ide? Igazából a Florencia hívott engem ide, valamelyik nap rám írt, hogy szia, ingyen Budaörs Fesztivál, Budapest Bár érdekel? És mondtam, hogy igen. A Budapest Bár az egy 13 énekessel dolgozó zenekar. Egy elég bonyolult ilyen egyeztetési mechanizmusa van, hogy melyik koncerten melyik énekesek vannak. És ez úgy néz ki, hogy én kapok egy kérdést, hogy ez is ez a dátum, mondjuk jelen esetben ez a május 7, vagy hogy van. Jó-e nekem? Mondjuk ez fél éve volt, vagy nem tudom. És akkor hurrá, lehet menni koncertezni, visszaírom, hogy igen, és ennyi. A zenei összeállításban már, hogy a fellépőket tekintetében egyébként van valaki, aki figyel arra, hogy valamilyen összhang legyenek előtte próbák, vagy mindenki hozza a saját formáját, és biztosak benne, hogy... A zenekar motorja az egy házas pár, a Farkas Robi a primás, és az ő felesége Gáncs Andi, aki producer, menedzser, és ők ketten álmodták meg ezt az egészet, és ők is alkalmaznak asszisztenciát, segítséget, van tourmanager. Tehát az évek óta így ők tartják a kezüket ezen. Van néha olyan, hogy az Andi összeévi a brigádot, mert kérdései vannak, vagy szeretné, ha közösen dobnánk fel ötleteket. Tehát ő építkezik belőlünk, de ő ilyen határozott kézzel vezeti a dolgot, a zenei részét meg a Robi. Engem a Kisvári Bence vonzott, kurva jó dobol, Budapest Bárba, vagy most már Budaörs Bár, ugye? És nagyon nagy fanja vagyok évek óta, követem mindenhova, ahova tudom. Nem kell a kamerában nézned. Te is nem tudok, mert kurvára világít ez a lámpa. Pont azért, ne nézz oda, és akkor sokkal jobb lesz. Nézek, igen. Én tök sötét vagyok, úgyhogy... Én is. Bocs. Ahogy azt mástól láttam, bölcs nyugalom árnyékában. 2007-ben alakult a zenekar, és annyi mindenféle volt, kaland, pro és kontra, meglepetés volt, hogy színészek voltak nálunk, vendégek volt, hogy a Keresztes Tamás, akit színészként tökre szeretünk, többen is dolgozott velünk, szóval, hogy annyi minden volt, hogy így nehéz, ráadásul nem is szoktam emlékezni ezekre a nagy dolgokra, de tényleg annyiféle kaland, meg minden volt közös utazások során. Ilyen hülyéskedések, de például ilyenek, hogy a Frank az nagyon jól tud parodizálni az Budapest Báron belül embereket. Én meg szoktam Szűcs Krisztiánnal székely dialektusban beszélgetni, úgyhogy mi nem onnan valósak vagyunk, csak így lefigyeltük, és ezt így időről időre fejlesztjük. Én most már ott tartok, hogy néhány székellyel sikerült elhitetnem, hogy székely vagyok, úgyhogy nem akarták elhinni, hogy nem. Legutóbb, hogy a Ferenci Bora, Ferenci Gyurlánya bekerült a zenekarba, tudtam, hogy ő egy tehetséges lány, de ez egy ilyen, ez is egy ilyen tök nagy élménynek van látni a tehetségét, ahogy így úrjázik, és ő nagyon sok oldalú, és hogy így mindig így jövünk, és ilyen kicsit ilyen család jellegű.
vonzó benne számodra, hogy egy ilyen baráttárság össze tud állni egy kvázi családdá, vagy a zene öröme éltet inkább, vagy a kettő együtt? Hát a kettő együtt, ez egy ilyen egymásra ható dolog. Szóval tudod, az érdekeink, hogy ez így működjön tovább, azok közös, és annak, mert hogy valami jól megy, ez működjön. A zene, ami alapvetően működteti, és a zenét még nem lehetne működtetni, hogyha mérgezünk. Sőt, általában, hogy szóval kéne vannak konfliktusok, az Andi ezt is jól kezeli, hogy időben rendbe rakjuk. Persze nem lehet egyformán mindenkivel jó van, de van egy alapvetően jó hang az együttműködésben.